Ez egy bemutató videó lesz az AliExpress-ről vásárolt Q90-es típusú okos óráról, gyerekokos óráról. Amint látjátok, egy nagyon szép kis dobozban érkezik. Papírdoboz ugyan, de egy aranyos, gyerekeknek szánt doboz. Rajta a Hős 6-osból ismert BMX-el. Fiamnak ez nagyon is tetszik, hogy ilyen dobozban található. Fiam különben a kamerás most ebben a videóban. Mi is van magában a csomagban? Hát, maga a gyönyörűség, az óra egy ilyen szép, puha, nylon zacsiban érkezik. Ő maga az óra. Kék színű, de vannak lányos színekben kaphatóak is. Ezt ide teszem félre. És a doboz alján található maga a töltőkábel, és az a használati utasítás is itt található. Nos, töltőkábelen vettem észre egy érdekességet. Ugyebár ez az a micro SD micro USB töltőkábel, kicsit hosszabb maga a töltőfej, töltő csatlakozó, azért, mert ugye itt az oldalán kell tölteni, valamelyik végén, itt ezen a végén kell tölteni, és én próbáltam másmilyen töltő csatlakozókkal, ezeknek rövid volt ez a vége, tehát muszáj ezt használnunk hozzá, vagy esetleg valahol lőni hozzávaló töltő csatlakozót, ha ne az Isten elromlana, mert elég hosszan be kell, hogy nyúljon, és nem mindegyik fér be odáig. Jó, na most meg is gondoltam. Hogyan néz ki ez az óra? Most már be is kapcsoltam, tehát így néz ki. Ez a kezdő képernyője, amint látjátok, de amihez nem használjuk, ugye ő eltűnik. Hátulján ugye itt van a szám, ami alapján lehet azonosítani és követni az órát, valamint a szíj is itt látható, ez szilikon szíj van rajta. A szilikon szíjat könnyedén le lehet cserélni, tehát látszik, hogy könnyedén cserélhető. Amint láttátok, itt van a töltő része, tehát itt a töltés lehetőség. Egy SOS gomb, amivel rögtön lehet hívni a szülőket, ez az applikációban majd azt elmondom később, be lehet állítani. Valamint ide kerül a SIM kártya. Mivel én Szerbiában élek, itt a szerbiai Telenor szolgáltató SIM kártyáját használom benne. Van itt egy Smartwatch nevezetű tarifa, amivel könnyedén tudom használni, elég olcsó is, úgyhogy ezzel tudom használni. Na de nézzük is, hogy hogyan néz ki belülről maga a felület. Egy ilyen kis majmos a kezdő felülete neki. Látszódik itt fent, tehát 2G-s, tehát függetlenül attól 4G-s kártya van benne, ő 2G-vel fog működni. Hang, adatforgalom és a GPS be van kapcsolva. Valamint ez azt jelzi, ez a kis óra itt, ez azt jelzi, hogy egyelőre le van véve a kezünkről az óra. Itt látszódik, tehát ez az érzékelő az, ami ezt biztosítsa számunkra, hogy tudjuk, hogy egyáltalán a gyerek kezén van az óra. Ha ezt letakarom, akkor el kellene, hogy tűnjen egy idő után ez a bizonyos órácska itt, hogy tehát a kezén van. Valamint a töltöttség jelző, kijelző is itt van. Dátumot jelez ki, csak angol nyelven tud, de ez nem olyan probléma. Következő menüpontunk, nagyon egyszerű menüpontjai vannak neki, tehát nem egy nagy extra. A phonebook menüpont. Itt mi be tudjuk állítani, hogy kiket hívhasson a gyerek telefonon, és akkor csengés gombbal mi őt fel tudjuk hívni. Következő ez a talk funkció. Itt a gyerek tud nekünk hangüzeneteket küldeni. Nagyon érdekes, tehát itt rányomok a pressre, és elkezdek beszélni. Beszélek, és ezt amikor befejezi, rögtön el is küldi az én telefonomra ezt az üzenetet. Így a gyerek tud nekem hangos üzenetet küldeni. Én a telefonról tudok neki szintén hangüzenetet visszaküldeni, valamint tudok szöveges üzenetet is küldeni. Jó, következő menüpont, ez a Make Friends.
menüpont. Nem tudom még mire használni, őszintén szólva. Nem is használjuk, barátokat lehet vele találni. Nem tudom, ez lehet, hogy csak Kínában működik. Step, ez még egy érdekes, tehát itt látszódik az, hogy hány lépést tett meg a gyerekünk. Hát ez ilyen lépésszámláló funkció akar lenni. Nagyon energiatakarékos, látjátok, nagyon gyorsan kikapcsol a kijelző. Jó, és mi van itt még? Tehát ez az applikáció, ami szükséges még a használatához. Jó, mely applikáció az, ami szükséges a használatához? Az úgynevezett C-Tracker nevezetű applikáció, amit hát én most nem mutatok be nektek, azt majd mindjárt megtaláljátok. Tehát be kell regisztrálni, fel kell ismertetni vele az órát, és már működik is a nyomkövetés. Na most úgy őszintén szólva, a nyomkövetés ez nem az igazi. Körülbelül lássuk, hogy hol a gyerek. Akkora jó, hogyha GPS alapján tudja behatárolni a helyet, nem pedig a háromszögelés elvén ugye a mobiltornyoknál, mert mobiltornyoknál én nálam egy olyan fél kilométeres körzetben dolgozik jót, de mihelyt a gyerek kint van szabadon, tehát szabad téren, ahol rá is lát normálisan a telefon, a műhold a kis készülékre, okos karkötőre, okos órára, mindjárt pontosan látom, hogy hol a gyerek. Úgyhogy na, jó ez a telefon, jó ez a telefon óra, hogy úgy mondjam. Beszélgetni tudok vele a gyerekkel, bármikor fel tudom hívni, és tudom, hogy hol van. Sok korlátozást tesz lehetővé ez a C-Tracker nevezetű alkalmazás, és nagyon fontos még kijelzenem azt, hogy csak azok a számok hívhatják a gyereket, akinek a C-Trackerbe beállítottam a számát, csak ők csöröghetnek rá, tehát teljesen idegen valaki nem hívhatja fel a gyereket. Jó, hát úgy röviden ennyit erről a telefonról, mindig telefont mondok, mert praktikusan egy kis telefon. Okosóráról, remélem tetszett a videóm, ha tetszett, lájkolt, és köszönöm, hogy megnézted a videómat. Sziasztok!